Sziasztok, én Renától vagyok, ez pedig itt a mától kapható új iPhone 16e, ami az iPhone kínálat legolcsóbb tagja lett, és az Apple a régebbi iPhone-okról váltókat próbálja vele megcélozni. A 16e egy érdekes telefon, fogták a régebbi alkatrészeket és összelegoztak belőle egy újat, de vajon megéri? Hát, kezdjük a videót! Mutatom a kicsomagolást. A szokásos doboz, a szokásos letépős megoldás, nincs műanyag. A kibontást követően egyből a telefon fogad, jelen esetben matt fekete színben. Alatta találunk egy szőtt USB-C to USB-C kábelt, SIM-kiszedőt és egy nagyon rövid üzembe helyezési útmutatót. És meg is vagyunk. A design igazából tipikusan iPhone, egy kicsit olyan, mintha iPhone 14 lenne, szinte pontosan megegyezik méretekben, csak a hátlapon 2 helyett egy kamera van. Hogyha szemből nézzük, az új dinamikus sziget helyett a régi notchot használja, akár csak a 14. Oldalt pedig annyi a változtatás, hogy a 16E-nél a némító kapcsoló helyett az újabb műveletgomb került. Nyilván nagyon hasonlít az iPhone 16-ra is, de itt nincsen kameravezérlő, valamint vastagabbak a kávák is. Az anyaghasználat, az összerakottság és az ergonómia nyilván remek, ahogy egy iPhone-tól ártól függetlenül elvárná az ember. Elől és hátul Ceramic Shield üveg borítja a készüléket, míg a kerete alumíniumból készült. A vízállósága IP68, tehát teljesen vízálló. A kijelző egy 6,1 hüvelykes OLED panel 60 Hz képfrissítéssel, 800 nites tipikus és 1200 nites csúcsfényerővel rendelkezik, valamint adott a 460 pixel per incses pixelsűrűség. Ez a kijelző, nos, szintén az iPhone 13 és 14-ből érkezett, szóval nem mai darab. Alapvetően szép a képe, remek színekkel és tényleg kiváló élességgel dolgozik, de fényerőben, képfrissítésben, illetve a kávák vastagságában viszont azért nem éppen nevezhető naprakésznek. Az androidos telefonokba ennél sokkal komolyabb panelek kerülnek. Na meg ugye a fránya 60 Hz. Igen, Android fanok, most kéne kommentelni a videó alá, létszi. Na de, legalább a megjelenítés remek, szuperül néznek ki rajta a tartalmak, csak a mozgás megjelenítés az, ami a leginkább feltűnő hátrány, illetve kint napfénynél a 800 nites fényerő azért már nem ideális. A biometriáról 3D-s arcfelismerés gondoskodik, ami gyors és szuperbiztonságos megoldás, kiválóan működik. Hardveres téren az aktuális A18-as lapkát kapta, de egyel kevesebb grafikai maggal. RAM terén 8 GB-t kínál, tárhelyből pedig 128 GB-s az alapváltozat. Ezzel megint azt érte el az Apple, hogy az árkategóriájában mondhatni feleslegesen erősnek számít a hardware, ennyi pénzért a benchmarkok tetején csücsül, mivel ez az egyik legerősebb chip a piacon, értelemszerűen a telefon villámgyorsan működik, a benchmarkok alapján pedig látható, hogy az aktuális csúcstelefonoktól csak ilyen 10-20% körüli lemaradása van CPU terén, ami komoly fegyvertény és igazán jövőbiztossá teszi. Az iPhone 16-tól is csak egy hajszállal marad el, ellenben a régebbi iPhone-okat nagyon veri. A játékokat is kiválóan futtatja a 4 GPU-val is, erőben tényleg kiváló a telefon, de majd a részletes tesztben jobban ránézek erre is. Ez az első telefon, ahol az Apple a saját modemét használja, amire azt mondják, hogy sokkal energiahatékonyabb, mint mondjuk a Qualcomm megoldása, és innen rá is térünk az aksira. Az aksi töltés szempontjából 20 watttal tölthető vezetékesen, valamint 7,5 watttal vezeték nélkül. Érdekes módon a MagSafe adaptert lehagyták róla, sima Qi szabvánnyal töltés, nincsenek benne mágnesek, így a MagSafe-es kiegészítőkről le kell mondani. Évek óta minden iPhone tudja a MagSafe-et, itt pedig ezt kihagyták, hogy vegyél drágábbat, hogyha kell. Az üzemidő majd a részletes tesztből kiderül, de elsőre bő fél nap alapján lényegesen jobbnak érzem az iPhone 16-nál, és nagyon hasonlónak, mint az iPhone 16 Pro üzemideje, amivel viszont igencsak elégedett vagyok. És végül a kamerák, 2 helyett egy van a hátlapon, 48 megapixeles ugyan, de nem az iPhone 16-ban látott egység, egy kisebb szenzorról beszélünk, ahogy a zseniális Apple szenzor stabilizálás helyett is csak sima optikai stabilizátort kapunk. A nagy felbontás miatt kétszeres zoom fotókat is lehet vele lőni minőségromlás nélkül. A fotók, ahogy egy iPhone-tól elvárná az ember, első blikre elég jók.
Az ultraszélest azt lehagyták, ami hát nem tudom, én mondjuk sosem használom, nekem nem hiányozna, viszont így például nincsen filmszerű mód sem a videófelvételeknél, vagy például makrofotózásra sincs lehetőség, amit viszont többen használnak. Majd a teljes tesztben részletesen utána járok a kameráknak is. És végül az árak: 128, 256 és 512 gigás opció van, 300, 350 és 400 000 forintért listaáron. Egyértelmű, hogy az Apple a régebbi iPhone-okról váltóknak találta ki ezt a készüléket. Az Apple oldalán is folyamatosan régebbi iPhone-okhoz mérik a tulajdonságait, amikhez képest hát nyilván sok az előrelépés. Viszont az Apple-nél az iPhone 15-öt 350 000-ért árulják, de hogyha megnézzük a nem hivatalos boltokat, hát találunk megbízható helyeket, ahol nem sokkal kerül többe mondjuk egy 16 is, ami azért minden téren jobb telefon ennél. Hogyha ezzel az árazással én nem nagyon látom ennek a telefonnak az értelmét. 250 000-ért jó vételnek mondanám, de a 300 az elég közel van a nem hivatalos viszonteladók iPhone 16 áraihoz. Nekem egy kicsit olyan érzésem van, hogy azért találták ki, hogy elmondják, hogy igen, van ez a telefonunk 300 000-ért, de jobban jársz, hogyha egy kicsit többet szánnál rá, és feljebb lépnél a következő szintre. Ez a tökéletes lépcső arra, hogy egy kicsit jobbat kapja egy kicsit többért. Ti hogy látjátok ezt? Ki fog iPhone 16-et venni? Írjátok meg kommentben. Nos, ennyi volt röviden az iPhone 16e hands-on videó. Nyilván egy teljesen korrekt telefon, és aki új, de olcsóbb iPhone-t keres és nincsenek nagy igényei, neki ez a legolcsóbb opció a jelenlegi kínálatban. Én most neki is látok a teljes tesztnek, a jövő héten majd az MVC után érkezik a teljes teszt, na meg egy csomó új Xiaomi-s és MVC-s tartalommal jövök a következő héten, szóval hogyha érdekelnek és még nem tetted meg, iratkozz fel, hogy ne maradj le ezekről a videókról sem. Köszönöm szépen a figyelmet, és viszlát a következő videóban, sziasztok!